Tudta, hogy étrendünknek akár a 60%-át túlságosan feldolgozott, finom készételek teszik ki, amiket olykor megtévesztő módon egészségesként állítanak be? Ma az egészséges életmód kész egyensúlyozás. Hogyan juthatunk hozzá a testünk megfelelő működéséhez szükséges létfontosságú tápanyagokhoz? Az Xtend egy korszerű multiimmun étrendkiegészítő, amely a modern étrend hiányosságait segít ellensúlyozni. Gyümölcsökből és zöldségekből kivont 23 alapvető vitamin, ásványi és mikrotápanyag, illetve növényi hatóanyag. Mindez egyetlen tablettában. Adagolása személyre szabható a napi szükségletek alapján. Összetevői több mint 100 egészségügyi előnnyel rendelkeznek, amelyeket az EU hagyott jóvá, és az Európai Élelmiszerbiztonsági Hatóság értékelt ki. Több energiát ad, javítja az ízületek és a csontok működését. Segít fenntartani a normál immunrendszert, a jobb szövetképződést és regenerálódást. Az Xtend az Inform Sport tanúsítványával rendelkezik, ami a profi sportolók számára biztosítékot jelent, hogy mentes a tiltólistán szereplő anyagoktól. Tökéletesen kiegészíti a balanszolaj és a zinobiotik napi alapon történő szedését, egyensúlyba hozva, helyreállítva és támogatva a testet. Az Xtend vegán formában is elérhető. Mentes az állati eredetű összetevőktől vagy melléktermékektől. A Zinzino mutatja az utat a kiegyensúlyozott élet felé. A tesztalapú, személyre szabott táplálkozás úttörőitől. Inspire Change in Life.